felvételek közelebb vihetnek a rejtély megoldásához. Az ilyen képeken látható galaxisokat a Hubble űrteleszkóp felbocsátása előtt meg sem tudtuk volna figyelni. A műszaki fejlődés bámulatos mértékben bővítette a lehetőségeinket. Ma már olyan módszerekkel térképezhetjük fel az univerzum fejlődését, ahogyan korábban álmodni sem mertük. Az űrből készült tisztább képek alapján könnyebben megbecsülhető a tágulás sebessége. Ha az univerzum továbbra is tágul, akkor végül minden energiaforrás, minden nukleáris reakció megszűnik a csillagokban, és az egész világegyetem lehűl. Ez lenne az úgynevezett nagy brrr. A nagy brrr esetén a Föld átváltozna magányos hideg bolygóvá a táguló univerzumban. A csillagok közötti távolság addig nő, míg végül eltűnnek szem elől. Idővel mind kihújnak. Végül az egész univerzum fagyott állapotba kerül. Ez az elmélet Einstein és Hubble munkásságából nőtt ki, de egyikük sem élt elég sokáig ahhoz, hogy megismerje ezeket az eredményeket. Képzeljék csak el, hogy mit gondolna Edwin Hubble és Albert Einstein, ha ma élne és tanulja lehetne ennek a fejlődésnek. Einstein úgy gondolt a táguló univerzumra, mint az egyenletei természetes következményére, de zavarba ejtette, hogy a világegyetem látszólag nem változott. Edwin Hubble mindent megtett, hogy kimutassa az univerzum tágulásának lassulását. Ami azt illeti, mindketten tévedtek, hiszen a folyamat gyorsul. Amikor Einstein kidolgozta az általános relativitás elméletet, még nem tudtuk, hogy a saját tejútrendszerünkön kívül más galaxisok is léteznek. Azt sem tudtuk, hogy az univerzum tágul. Valójában maga Einstein, bár az egyenleteiből világosan kiderült, hogy az univerzumnak fejlődnie kell, nem volt annyira biztos az eredményben, hogy kijelentse, az univerzumnak tágulnia vagy zsugorodnia kell. Mégis az ő munkája vezetett el ahhoz a tudományos áttöréshez, amit a sötét anyag és a sötét energia, a nagy brrr esetleges előidézőinek a felfedezése jelentett. Ez a gömb a nagy brrr alapelvét szemlélteti. A gömbből kiguruló üveggolyók a nagy bum után kialakult csillagok. A sötét energia kifelé űzi a csillagokat, a sötét anyag fékezi őket. A nagy brrr során a tágulás folytatódik, de a csillagokat tápláló nukleáris fűtőanyag végül elfogy. A Föld nézőpontjából először a napfény szűnne meg. A nap üzemanyagának maradékait felemésztve elhalványul. A Föld fagyott, élettelen világgá válik. Több milliárd évvel az ember letűnése után a kozmosz is a látótávolságon túlra tágul. Néhány fiatalabb csillag megmaradhat, de a többségük már messze jár. Az univerzumot beragyogó fények kialszanak. Az elsötétült világegyetem tovább tágul. Egykori ragyogása élettelen fagynak adja át a helyét. Végül, ha az energia eloszlása nem változik, az univerzum a végtelenségig tágulni fog. Egyre hidegebb és hidegebb lesz. És a szomszédos galaxisok is olyan gyorsan fognak távolodni, hogy többé nem láthatjuk őket. Az univerzum tehát hideg és sötét, végtelenül magányos hely lesz.